dugó, hogy majd a Solt köszöntője következik ezután, és a madocsai néptáncos gyerekek lassan arra hátra a folyosóra gyülekezzenek majd. Most már lassan. Tudni kell hozzá, hogy a szerint kötökön még otthon feküdt látosan. Tehát út után próbáltunk, út után próbáltunk, egy alkalommal 13 év után, közben lebetegedett, de vállalta a fellépést, és négyen maradtunk is szólni. Eszközöljük. Kedves Laci bácsi, mi hoztuk az üdvözletet, a szívélyes üdvözletet, a szeretetet Belojanicból. A Néptánc Együttes nevében, a belojaniszi lakosok nevében, hiszen több mint 50 évet dolgoztál ott. A belojanisziakkal mindig gond volt, igaz? Hát most is négyen vagyunk, de azt szokták mondani, hogy nem a létszám számít, hanem a minőség. Örülünk, hogy itt lehetünk, és örülünk, hogy veled megérhettük ezt a, hát nem mondom, hogy 80 évet, de hogy megértük azt, hogy te 80 éves lettél. Köszönjük a nagyon sok munkát, a nagyon sok szép együttlétet, hogy együtt lehetünk velük. És most engedjétek meg, és engedd meg, kedves Laci bácsi, hogy ebben a református Konok magyar faluban magyar létemre hadd mondjak el a tiszteletedre egy magyar borköszöntőt. Egész életben itt van a kezemben egy madocsai nevűvel töltött pohár, és akkor ez úgy szólna, hogy jövőre is tele legyen mind az Itze, mind a Pince, mind a Bolt, hogy a magyart megbecsülje mind a német, mind a román, mind a tót, mind, ami ezelőtt régen volt. Ez a bor olyan bor, hogy máma szívem vidámítója, holnap szívem szomorítója. Tegnap is azért haragudott a rózsám, mert olyan borszagú volt a szám. Ma meg olyan vidám leszek, hogy még a rózsámhoz sem megyek. Ágról kerekedett kis gyökerecske, kapafokkal körül kocogtatott kis tőkécske. Zöld volt a levele, gömbölyű volt a termése, így hát ez a jó bor lett belőle. Föld szülte virágját, virág szülte Szent Annát, Szent Anna szülte Máriát, Mária szülte Szent Fiát, Isten éltesse, most az következne, hogy az excellenciát, de most én azt mondom, hogy mindannyiunk Laci bácsiát. Ahogy kárba